Sziasztok! Üdvözöllek titeket az online kihívás harmadik napján. Nagyon szuperek vagytok, hogy velem vagytok még mindig, és legyél büszke magadra, ismétlem magam, mert egyszerűen tök jó, hogy szánsz rá időt, szakítasz rá időd, és tornázol, mozogsz az egészségedért. Csapjunk is bele a lecsóba. Megint egy kicsit tovább fogunk haladni a tegnapi napnál, felülmúljuk önmagunkat. Gyere, helyezkedj el a matracodon, hajlított térdel, ülő pózba. Kicsit megbillegtetjük magunkat. Minél magasabbra próbálunk ülni, hol az ülőgumó, ahol a gyerek ül a combodon és nyomja, na az a farizom popsidnak a legalján helyezkedik el az ülőgumó, minél magasabbra próbálunk ülni, oké? Ez is azt hivatott szolgálni a pilátesben, hogy nyújtózunk az ég felé, oké? Tehát szépen természetes, szép testtartás, magasak vagyunk, mindig erre törekszünk, oké? Ezt úgy vidd haza a hétköznapokban, a napi rutinodba. Na de, online kihívás, harmadik videó. Csípőszéles a terpesz, talpak szépen a talajon, térdek fixek, oldalra kihozzuk szépen térd mellé a kezeket, és a már jól ismert homorítás, domborítás fog következni. Átmozgatjuk, bemelegítjük a gerincet, fújod hátra, gyere cicába, vállaza le van engedve, és bújsz vissza, mellkasnyit, belégzés. Gyere, medence billent, fújod, domborút, vagy és szívod, homorítasz, mellkasnyit. Átmozgatjuk, bemelegítjük a gerincet közben. Mire gondolunk nagy szeretettel? Az édesanyámra nem, dehogy is, hanem a központodra. Vicceltem. Központodra. Még egy utolsót, és az utolsónál itt maradsz lenn. Addig ereszted, attól függ, addig ereszted le, amíg tudod tartani a belső izomfűződet, szippantsd a köldököd, oké? Laposodjon a has. Azt kell érezned, hogy hasból dolgozol, nyakváll laza, a combon nincsen hangsúly, ne combolold meg, hanem hasból tartsd magad. És a következőre összefogjuk a kezünket, és fújod oldalra, csavarodsz, középen légzel, másik oldalra kifújod, középen légzel, gyere, folyamatos csavarás, közben a nyakváll lehúzva, közben hasból tartod magad, a popsi, combi nem mozog, oké? Nem billegünk. Mi a lényeg, már biztos tudod, semmi más nem mozog, nem az a nagy cucc, hogy itt most mi csavarodunk, na még kettőt, hanem hogy minden más mozdulatlan, térd, comb, nem billeg. És gyere vissza, na most fogd meg a térded alatt, és egy hátulsó válkörzéssel lazíts ki magad, szedd ki magad az előző mozdulatból, kicsit billeg jobbra-balra. Jó, és a következőre megint cicahátazni fogunk, fújod ki a levegőt, jössz hátra, elengeded a lábadat, nem kapaszkodsz bele, vállakat lehúztad, megint tartod szépen, minden más mozdulatlan, és kifújásra jobb kar emel, belégzésre letesz, jön a bal. Kifújásra emel a bal kar, belégzésre letesz. Fújra emel, szívra letesz. Na és akkor magyarázok. Légzést kontrollálod, oké? Mindig erő ellen fejtünk ki légzést, kifújást, hasból tartod magad, laposítsd a hasadat. Nyakváll laza, a váll marad a vállövben. Figyeld, amikor húzod fel a karod, nem húzod a válladat, hanem tartod vállövben, oké? Nem kell teljesen fül mellé emelni, itt most nem arra törekszünk, hanem hogy precízen csináljuk a gyakorlatot. Na még. 2, és 1. Bújj fel, mozgasd ki magad, keresztezett ülésbe gyere, és jobbra-balra kicsit csavard meg magad. Jó. Le fogunk szépen a hátunkra feküdni. Kétféleképpen fekszünk le, megyünk le talajra, vagy hasból megoldod, és szépen csigolyára legördülsz. Ugyanez visszafelé, vagy, mint császár után, oldalra fordulsz, alkartámasz, és szépen hátra fekszel, oké? Derekat, hasizmokat védjük ezzel a biztonságos lefekvéssel. És a következőre már a jól megismert válhidat fogjuk csinálni egy kis extrával, de kezdjük a beállítással.
medencét megbillegteted, mintha egy vödör víz lenne. Már ismered, hozzuk a semleges gerincet. Kis ujjacskáid beférnek a derék alá, Katica ott van, vállak lazák, csípőszéles a terpesz, lábak fixek, az nem mozog. Has, popsi, megszorít most veszettül, és kifújásra felemeled csigolyáról csigolyára a popsidat és a törzsedet. Belégzésre figyelj, tart fent a válhíd, belégzésre fölhúzod a kezed a plafon felé, kifújásra leteszed a törzsedet. Belégzésre a kezedet is, karokat is. Na gyere még egyszer, kifújra válhíd jön fel, belégzésre jön a kéz felé, kifújásra válhíd le, belégzésre kéz le. Na még. Fújod fel a válhidat, belégzésre jön a kéz, fújod le a válhidat, belégzésre kéz mozdul. Na gyere, még 3, szorít a has, popsi. Le a kéz belégzésre, fújod fel, has, popsi, szorít, nem billeg, belégzésre jön a kéz, fújod le a válhidat, és belégzésre jön a kéz. Nyakvál nem feszül, gyere még 3 ebből. Összehangoltad a légzést a gyakorlattal. Izomfűző, farizom, be van kapcsolva. Na még egy utolsót, és arra is figyelsz az 5000 dolog mellett, hogy csigolyáról csigolyára gördülj, szépen finoman. És letesz. Jó, fogd meg a csípődet, kontrolláltan billegtesd meg a lábidat. És a következőre egy fordított planket fogunk csinálni. Állítsd meg a kontrollált kis billegtetésedet, emeld fel a mellkasodat, gyere alkartámaszra, és az alkartámaszról szépen nyomd fel magad, úgy, hogy a tenyerek előre néznek a sarkak felé, nyomd fel a popsidat, és a lábadat nyújtsd ki. Úgy fogod berendezni magad, hogy a csukló fölött lesz a vállad, a térdek úgy lesznek kinyújt, hogy enyhe hajlításban nem nyírjuk a térdizületeket, és egy picit megbillented magad alá, bekanalazod a medencédet, popsidat, és rászorítasz a hasadra. Ez a fordított plank, az a jó benne, hogy itt szépen tudjuk nyitni a mellkast. Nem esünk be, nem görnyedünk, hanem ki vagy tolva. Szép kis asztallap vagy. Szorítsd a popsit, hasad. Annyit viszel haza, amennyit beleteszel. Ha itt elernyedsz, akkor elernyedsz. Nem baj. Nem bírod tartani az izomfűzőt, pihenj le. De még 5, 4, ügyes vagy, 3, 2, és 1. Letesz a popsi, leteszünk, lejövünk alkarra, és csigolyáról csigolyára szépen vissza legördülünk. Plank közben, vagy fordítva ebbe a helyzetbe, vagy a sima plankbe érzed, hogy élsz, na ott aztán hasizom, combizom, farizom, hátizom, mellkas, minden karizom meg van dolgoztatva. Úgyhogy azért is tettem be 2 válhíd közé, mert most megint válhidazni fogunk, méghozzá 1 lábas válhidakat fogunk csinálni. A következőre felnyomjuk magunkat kifújásra, has-popsi beszorítással, válhídba. Picit a bal lábadat középre hozod, hiszen a jobbat fogod felemelni. Rendezd el magad, kapcsold be rendesen az izomfűzőt, has-popsi végig tart, nyakvál laza, és marad fent a jobb láb, és csak legördülsz csigolyáról csigolyára, és gyere fel. Fújod fel, szívod le. Itt már nem tudod annyira nagyra emelni, de nem is ez a cél. Mi a cél? Hogy izomfűzőből tartsd magad, hasadat préseld végig. Lassan dolgozunk, erőből, mély izomból, nem lendületből. Ne csattanjon le a derekat, hanem szépen csigolyáról csigolyára egyesével, és végén a farokcsont jön le. A jobb láb fent van a levegőbe, nem mozog. Na még 2 ebből, és egy utolsó. Jó, nyújtsd a jobbat, a balt pedig húzd magadra,
és kicsit keresztezd is a testeden keresztül, a jobb oldaladra tedd le, és te pedig balra tekints el. Combizom, farizom nyúlik, dolgozott eleget most a jobb. Jó, rendezd vissza magad, hozzuk magunkat alapkiindulási helyzetbe, most pedig a jobb lábat fogod egy kicsit középre behelyezni, hiszen emeljük a balt doboztartásba, megfeszíted a farizmot, hasizmot, azért is feszíted meg, hogy ne billegjen a csípő, oké? Minden más mozdulatlan, alapelv. Gyere, fújásra, feszíted a hasad, popsit, nyomod fel, belégzésre jössz vissza csigolyáról csigolyára. Fújod fel, haspopsi, és jössz le belégzésre. Utoljára a farokcsont. Fújod fel, nyakvál laza, nem billegsz, légzést kontrollálod. Feszíted a hasad, popsit végig, anélkül el se kezd a gyakorlatot. Na még. 3. Bal láb fönt mozdulatlan, tartod doboztartásba. 2. És 1. Közben is nyugodtan igazíthatsz magadon, ha érzed, hogy húzod fel a vállad, gyere megint billegtesd meg, kontrolláld billegtetés. Most próbáld ki, hogy nem teszed a csípődre a kezed, hanem tartod magad izomfűzőből. Oké? Minden mozdulatodba, hollapátolásba, hajszárításba, minden egyes mozdulatodba vihetsz kontrollt, fókuszt. Múltkor hallottam, hogy nincs értelme át nem gondolt életet élni. Na hát, ezt magamévá fogom tenni, de hát nem tudsz 100% kontrollt egyfolytában fókuszálni, kellenek a csaló napok. Na és akkor, ha megvolt az mindkét oldala a kis válhidunknak, utána fog jönni még egy kis finom hasprés. Tapaszd össze a lábfejedet, a térdedet hagyd, hogy szétnyíljon, és a kezedet szépen, gyere, hozd a tarkód alá. Most egy ilyen rombusz, gyémánt alakú formában van a lábunk, haspréselni fogunk, először csak ráérzünk, hogy így tartjuk a lábunkat, gyere, fújásra, hasprés, és belégzésre vissza. Nyakvál nem feszülhet. Izomfűző be van kapcsolva, azaz laposítod a hasadat. Nem a felszíni kockákat akarjuk most dolgoztatni, hanem a mély izmot. Fújod fel, szívod lent. A következőnél gyere, tartsd fent a hasprésedet, és most figyelj, jól megfeszíted a hasadat, emeled a gyémántodat, fújod, szívod, fújod, szívod. Addig emeled a gyémántodat, amíg tudod tartani a hasprést. Ha feszül a derekad, akkor emelj csak 2 centit, oké? És ha feszül a derekad, akkor meg nyomd bele a matracba. Az a tuti. Fújod, szívod, ereszted. Fújod, szívod, ereszted a gyémántodat. Tartod a hasprést. Csak a láb mozog, minden más mozdulatlan. Légzésre figyelsz, izomfűzőre figyelsz. A derekadat nem nyírod, nyomjad bele a matracba inkább. Fújod, na még 2, 1, és tedd le a lábat, fejed, egyik kezed tedd a köldöködre, a másikat pedig a mellkasodra, és 3 mélyet lélegezz bele. Térdek maradnak szétnyitva, kellemes kis pihi az oldalsó munka előtt. Gyere, fordulj az oldaladra, és most támaszd meg a fejecskédet a tenyereden, hajlítsd a lábadat, és itt is, látod, mert megint az van, hogy egy csónak vagyok, össze a felső, most túlzok, nyilván összehozom, hogy csak tudjam nektek vizualizálni, de hogy a felső vállam, meg a csípőm összecsúszott, az alsó meg szétment. Szépen rendezem magam, amennyire tudom. Ha kényelmesebb, most én is inkább lehoztam, mert még nem vagyok rendesen beolajozva, de hogy
nyugodtan feküdj le, és így egy vonalba kerül a csípő is, meg a vállak is. Elől támaszkodsz, és kifújásra has, popsi, megszorít, emeled a lábad. Így, ahogy van, nem váltasz pózt, nem nyújtod a térdet, csak emeled. Fújod, mit kell érezni? Hát azt, hogy a hasad és a popsid be van kapcsolva. Feszíts rá. Feszíts rá minden egyes emelésnél. Na még 4, 3, 2, és 1. Kinyújtod a lábidat, karodat felnyújtod, és ebben a félállásban pumpálsz. Minden más mozdulatlan. Fölnyújtod, szépen fönt van a kar, a lábad 45 fok nyújtásban, és ráfeszítesz a popsira, hasra. És csak pumpálsz föl kicsiket. És itt is szippantod a köldöködet, izomfűző tart. Na még. 3, 2, 1. Jó, gyere, tedd le. Kicsit megpaskol. És itt már fordulunk is át a másik oldalra. Egyben az utolsó mai gyakorlatunkra. Gyere, nyomd fel magad. És tedd át a lábidat. Gyere. Szépen hajlított kézen pihen a fejed, válladat, az alullévőt lehúztad, felső csípődet letoltad, hogy egymás alatt legyen a váll és a csípőlapát, hajlít a térd, és kifújásra has, popsi megszorítással fújod, és belégzésre ereszted. Fújod fent, szívod lent. Medencét itt is magad alá billentetted, és közben arra gondolsz, hogy ki vagy húzva. A vállakat távolítod a fülettől, mellkasnyit szép, egyenes vagy. Nem görnyedünk bele. Vigyél bele erőt, a medencét is billentetted, popsit magad alá kanalaztad ezzel. Azt kell érezned, hogy mivel így magad alá van kanalazva a popsi, ezzel a medence billentéssel, innen tartod hasból és popsiból tartod az egész rendszeredet. Semmi más nem mozog nektek, csak a felül lévő láb. Oké, na gyere, utolsó volt ebből. Nyújtod 45 fokba a lábit, jön fel a plafon felé a kéz, rászorítasz hasra popsirit, még igazíthatsz magadon, hogy húzd ki magad, mintha itt is fekszünk, de húzd ki magad, és csak pici pumpák. Has, popsi, jó vagy. Utolsó feladat. Majd mindig mondok, meg mindig nehezítünk, majd a előfizetéses klubba is majd lesznek könnyedebb, rövidebb, hosszabb órák, úgyhogy válogathat mindenki. Ha abba hagyod, ha 5-öt bírsz, 5-öt, ha 10-et, 10-et. Érezd jól magad a testedbe, és legyél tudatos, és vidd haza a mindennapokba, és már ég a popsi, meg a comb, úgyhogy 2, 1, szuper vagy. Paskold le! Nagyon jó. Comb, popsi, szeretkesd meg. Jó. Szépen fordulunk matracra. 4 kézláb, baba pózba rányújtasz. Jobbra kiülsz, popsit nyújtsd meg, dolgozott eleget. És gyere balra. És innen jössz térdelő támaszba, pipál a sarok, és felnyomod magad lefelé néző kutyába, és egy picit belepedálozol, nyújtsd meg a hátad, érezd a hátsó láncod nyúlik, vádlinál is, combinál is. Jó, megállítod, és szépen visszasétálsz karokkal a lábhoz, egy picit még itt belelógsz, és nem azt kérem tőled, hogy
állj fel, hanem hogy csigoljáról csigoljára gördülj fel. Most eltűnök a képből, de ne aggódj, visszatérek, gördüljünk le, csigoljáról csigoljára, lóg a fej, lóg a váll, kisétálunk, leülünk, és hátra csavarjuk a vállakat, egy nagy levegőt veszünk, imádkozóba középre hozod, megállítod a szíved előtt, és kedves egészségedre találkozunk holnap is. Sziasztok!